Mai témánk? A választások után. Sziasztok! Sziasztok! Bár ez inkább egyes szám is lehetne, hogy a választás után. Igen. Kezdjük előről? Nem, ez itt teljesen jó. Okay. Mégis választottunk sokat. És sok mindenki választott. Így van. Szóval... Politikamentes lesz, mármint abból a tekintetben, hogy nem fogunk pártokat elemezni, meg véleményeket és tényeket, vagy tényeknek látszó hazugságokat, állítókat, semmit nem fogunk ilyesmit mondani, hanem nyilván megpróbálok átadni egy másfajta nézőpontot erről az egész folyamatról, ami itt történt. És Nóri dobta be, hogy nem beszélünk erről, de szerintem még maga a választás előtt mondtad ezt. Igen, tehát, igen. Hogy ez függetlenül az eredménytől. Igen, mert én nagyon kíváncsi voltam, hogy az emberekre hogyan fog hatni az, ami történik, hogyan fognak reagálni rá, és utána, ami rögtön eszembe jutott ezzel kapcsolatosan, hogy vajon te így beleéreztél-e ebbe az egészbe, és hogy mi volt az, amit éreztél. Mert valakinél én azt gondolom, hogy ilyen teljes, ez lehet, hogy túlzás, hogy eufória, de egy nagyon nagy fellélegzés volt. És valakinél meg még nagyobb félelem. Valakinél meg még nagyobb félelem, de hogy, és közben még egy csomó minden más is eszembe jutott, így bedobom, aztán persze végigmegyünk az egészen, hogy ugye mindig azt mondod, hogy nincsenek mások. Itt viszont én azt éreztem, hogy itt egy nagy közös döntés volt, ami megváltoztatott valamit. Hogy itt sincsen nekem mások, illetve az, hogy a nagy tömeg és a sokaság az mit tud előidézni, és az, hogy a semmibevétel után igenis van hangunk, vagy van hangja az embereknek, hogy ez ilyen nagyon érdekes folyamat, és én ezért gondoltam, hogy beszéljünk erről. Mondjuk akkor ez most a kérdésed, hogy mindig azt szoktam mondani, hogy nincsenek mások. Igen. Ami sose baj, hogy erről beszélünk, mert ezt a legnehezebb megérteni. Tehát, hogy ez nyilván, ezt tudjátok, hogy ez egy ilyen spirituális podcast, tehát, hogy aki valami választási analízis szeretne, az nem jó helyen jár. Tehát, hogy az a legnagyobb megvilágosodott tanítók is ezt mondták mindig a múltban, hogy nincsenek mások. És ezt nagyon nehéz megérteni, és pont ezért, ugye, amit te is kérdeztél, hogy ezt átvinni a mindennapokba, és ezt nyilván elmondom abban a videóban, van egy nincsenek mások videó, ott ezt megpróbálom elmagyarázni. De ez, amit újra csak emlékeztető, hogy ez a legnehezebb dolog, hogy amikor abban a nézőpontban vagyunk, hogy a másik az egy olyan személy, mint ahogyan gondoljuk, hogy ő hat rám, és én hatok rá úgy, ahogy gondoljuk, vagy úgy nekem irányítanom és kontrollálnom kell a másikat, ahogy manapság irányítani és kontrollálni akarja, pont a hatalom mondjuk, vagy pont egy diktatúra akarja irányítani az embereket, az olyan szempontból, hogy téged lehet irányítani. Ilyen szempontból ez egy nagyon-nagyon nagy illúzió, ami nem azt jelenti, hogy nincs, hanem az, hogy nem az valójában. Tehát, hogy el lehet játszani azt a játékot, hogy mondjuk neked megfenyeget a főnököt, hogyha ezt nem csináld meg, akkor kirúg. És akkor ugye ilyenkor azt mondani, hogy de nincsenek mások, akkor ugye, de hát Kuno ott a főnököm, aki azt mondta, hogy ha nem teljesítem ezt a diktatórikus követelményét, akkor ő engem kirúg. És akkor ilyenkor nagyon nehéz megérteni, hogy nincsenek mások. Meg pont így, hogy itt van egy választás, és én is azt mondtam mindenkinek a április energiákról szóló videóban, hogy menjetek el választani. Tehát ha nincsenek mások, nem azt jelenti, hogy nincsenek más létezők rajtad kívül, hanem az, hogy rajtad kívül úgy nincsenek más létezők, hogy gondolod, hogy vannak más létezők. Tehát nem hatnak rád, és te nem hatsz rájuk úgy, ahogy gondolod. Viszont tehát, hogy itt pont te is kimondtad, hogy van olyan ember, aki érezte az eufóriát és a megkönnyebbülést, és van olyan ember, aki pedig még nagyobb félelmet, és még rosszabb, azt mondja, hogy most Magyarországnak még rosszabb ideje jön. Melyiküknek van igaza? Tehát itt ugye ez egy kérdés, és ugye mind a ketten ismerünk különböző a barátaink, ismerőseink környezetünkben ugye vannak olyan emberek, akik különböző politikai nézetekkel, és mindegyik hajthatatlanul meggyőzhetetlen a maga nézőpontjában. Tehát kinek van igaza? És itt jön be az, hogy a nincsenek mások, az arról szól, hogy te, amikor te félelmet élsz meg azért, hogy mondjuk jön egy másik, és majd hat rád, akkor te bele vagy esve abba a csapdába, hogy vannak mások. Amikor te
azért érzed a félelem, azért érzed a felszabadulást, mert végre, de jó, hogy mondjuk egy diktatúra nem fog rád hatni, akkor benne vagy abban az illúzióban, hogy vannak mások, mert a diktatúra tud rád hatni. Tehát, ha nincsenek mások, az azt jelenti, hogy senki nem tud rád hatni, csak azt, amit te megengedsz, hogy hasson rád, és ez egy nagyon fontos dolog. És én is elmentem szavazni. Ezt ugye hogyan lehet összeegyeztetni, hogy egy megvilágosodott mesternek vannak politikai nézetei, és ezt újra és újra szeretném elmondani, és akkor erről szeretnék most sokat beszélni. Most én sokat beszéltem, és a videó, amikor mondta a Nóri, hogy majd hozza ezt a témát, akkor megszületett bennem egy dolog, hogy mit szeretnék elmondani. De most a Nóri kérdésére válaszolva, hogy így jelenti azt, hogy nem. Tehát, hogy most, ami létrejött az országban, vagy ami eddig volt az országban, eddig hatott rád, és most hat rád, akkor te benne vagy. Ugye nyilván nyugodj meg, minden ember benne van, tehát körülbelül nem ismerek senkit sem, aki, vagy nem nagyon vannak azok, akikre ez nem hat, úgy, ahogy gondolják, hogy nem hat. Tehát, igen. Nekem egyébként, hogy én bennem az volt, hogy a közösségnek micsoda ereje van, és hogy valahogy erről az oldaláról sosem beszélgettünk még, hanem ugye mindig azt, hogy mi az, ami hat rám egy helyzetben, mert hogy ugye ezt tudjuk, legyen család, munkahely, baráti társaság, és most itt ezt a helyzetben Dóri, is pont látjuk. a következő videóban, majd most fogjuk felvenni a következő videót, nem tudom, mikor ugye pont beszéltünk arra, hogyan jöttek létre ugye az lesz a következő videónk, hogy hogyan jöttek létre a családi minták, meg ezek az egyéb mintaprogramok. Igen. Hát pontosan, nem akarom elszpoilerezni, pontosan így, a közösség ereje által. Tehát, hogy itt van egy közösség ereje, és az létrehozott egy mintát. És így majd ezt ott fogom ebben a videóban részletezni. Jó? Tehát, de akkor most térjünk ide-vissza. Igen. Jó, mert hogy megszületett benned, hogy el akarsz mondani ezzel kapcsolatosan valamit. Szóval nincsenek mások. Igen, ez volt a te kérdésed. Így van, és hogy úgy mindig az a lényeg, hogy abban az adott helyzetben én hogy vagyok, mit érzek, és mi hat rám. De vannak ugye mások, mi az, ami hat van. rám? Ez nagyon fontos, hogy rám nem hat semmi, csak az, amiről én megengedem, hogy hasson. Tehát rám nem hat semmi, csak a saját dolgaim hatnak rám. Tehát ez nagyon fontos. Tehát, hogy és ezt nagyon nehéz megérteni, hogy mondjuk, ha most hozott akármelyik kormány, hogy hoz egy döntés, hogy megemeli az adókat, vagy eddig is hozott az előző kormány mondjuk, hogy eltörölte a katát, az mondjuk az én életemre olyan szinten hatással volt, hogy ugye a kata adótörvénynek a könyvelőmmel le kellett ülni, és akkor meg kellett felelni, akkor mit tudom, van egy bizonyos áfa törvény, amit ugye be kell tartani a kiadómnak, aminek én megfelelek ezeknek, mármint a kiadó megfelel, a cégem megfelel ezeknek az adótörvényeknek. És hogyha most hozott egy kormány egy adótörvényváltozást, vagy fog hozni, akkor azoknak az én cégeim meg fognak felelni. És ugye ennek ez a cégeimre hat, az pénzügyi helyzetemre látszólag hat, és ezt nagyon nehéz megérteni, de rám nem hat. Tehát én attól ugyanaz az ember leszek, ugyanaz a szabad létező leszek, teljesen mindegy, hogy X forint adót kell befizetnem, vagy Y forint adót kell befizetnem. Ettől én nem változok. És te amikor azt gondolod, hogy ettől neked jobb lesz, vagy rosszabb lesz, akkor te vagy az, akire hat. Tehát, hogy te tudsz szabadon létezni egy diktatúrában, ez nagyon fontos. Ugye minden megvilágosodott tanító, főleg akik börtönben világosodtak meg, pontosan ezt tanítják, és pontosan ezt élik meg, hogy te egy börtönben meg tudod élni a szabadságodat. Tehát egy diktatúrában, vagy egy elkövetkező, vagy egy elmúlt diktatúrában, ez ugye a nézőpontottól függ, te meg tudod élni, hogy szabad vagy. De nem azért, mert te lázadsz a rendszer ellen, vagy én csak azért se fizetek adót, vagy én nem fogok benne részt venni, mert ugye ezt mindig elmondom, hogy a lázadással mindig részt veszel benne. Tehát ugye azok az emberek, akik, és nekik is akartam üzenni, az a 20%, aki nem szavazott. És most nem nekik konkrétan, de tudod, van ez engem nem érdekel a politika, ez olyan alantas. Ugye? Igen. Te is ismersz ilyet? Én nem, de de szoktam hallani. De tudom, hogy van ilyen, mert hogy így neki nem annyira fontos, meg az övé úgy sem számít. Igen, és ugye van a spiritualitásban, szoktam ezt látni, ugye itt a választások előtt, vagy választás? Miért mondjuk többes számban? Mindegy. Választás előtt ugye láttam ilyen megosztásokat, hogy ez milyen energetika, milyen alantas a politikusok, milyenek, meg stb. És szeretném hangsúlyozni, eleve ez egy program, hogy a politikusok ilyenek. Ez egy program, nem kell, hogy így legyen. Tehát, hogy miért ne lehetne az, hogy te egy tök jó fejember vagy, aki azért csinálod azt, amit csinálsz, mert esetleg szeretnéd tényleg az, hogy az általad menedzsel dolgok, hogy így a köznek jobb legyen. Tehát, hogy ezt az energiát miért nem engedjük meg, miért
mondjuk az, hogy biztos, hogy rossz lesz. Tehát ugye eleve már ez egy program, ebben most így nem akarok belemenni, de már eleve, ha ilyeneket gondolsz. Ugye az, hogy te azt mondod, hogy alantas a politika, ez szeretném hangsúlyozni, hogy amikor te azt mondod, hogy te azért nem mész el szavazni, vagy azért nem foglalkozol a politika, mert az alantas, akkor ugye ez pontosan a saját magad tükre, hogy ez a benned levő sötét részeket nem akarod látni, és nem akarsz velük foglalkozni. Tehát ez is egy elterelés. És ez az, hogy te bátran elmehetsz szavazni, mert hogy nem számít, mert te nem hatsz és nem hat rád, de attól még, mint hogy fölkelsz és veszel levegőt, és fölkelsz és befizeted az adót, és hogyha a gyereked, nem tudom, megvágja az ujját, akkor elmész a balesetire, és ott bekötözteted, meg összevarratod. True story. A fiamnak már többször volt ilyen. Tehát, hogy ezeket ez így az élettel együtt jár itt a Földön. Tehát ezek alól nem tudsz, és nem is lehet kiszabadulni. Te lehetsz akár mekkora megszabadult, ha ezekből akarsz kiszabadulni, akkor egy nagyon hibás úton jársz. Ha azt gondolod, hogy majd te olyan megszabadult leszel, akivel soha semmi nem fog történni. De hogyha van egy fiad, akkor már valószínűleg biztos, hogy le fogja orzsolni a lábát minimum egy focizás közben, vagy valami. Tehát igen, most csak ez csak viccelek, de igen. Szerintem egyébként nekem, ami még két érzés eszembe jutott ezzel az egészszel kapcsolatosan. Még nem mondtam el azt, amit és szerettem még nem volna. mondtad el, még csak felvezetem. Tudom, még igen. Vagy jó. még az előjáték. Előjáték, köszi, igen. Szóval, hogy volt egy nagyon sokáig a félelem, és erről beszéltél te is a videódban, igen. Hogy ugye így erre elmondod, hogy melyik videómban csak? Arra a videódra, amelyben ugye azt elemzett, hogy mi minden fog történni itt az év első felében, és itt áprilisban a választások környékén. Igen, milyen energetika van ilyenkor, igen. És ez nagyon megfigyelhető volt, emlékszel? Igen. Mennyire visszatérünk erre. Igen, és hogy ugye az egyik oldal az nagyon erre az épített, és a másik oldal pedig arra épített, hogy de nem kell félni, és ne félj, és mindenhonnan ez szólt, tehát két ellentétes oldal állt össze, és az egyiknek mondunk egy pozitivitást hozzá, a másikhoz egy negativitást, és valahogy így az emberek, én azt gondolom a naívságukban, meg azzal, hogy jók legyenek, inkább választják a jót, vagy ami inkább pozitív töltetű. De ez nem így van. Igen, hogyha belemegyünk, akkor nem így van, de mégis nem jó ezzel ezt, mert hogy pont lefedni. Igen? De bocs, ezzel hogy lefedni? Hát ezt, hogy ennyi. Ja. Hogy ugye az, ami az egyik oldalnak pozitív, az egy másik nézőpontból az számára pont negatív. Igen. Tehát, hogy ez a számomra a 2026-os választásoknak a nagy tanulsága, hogy olyan szintű, amit mindig is tudtam, csak nem sejtettem, hogy tudod, amikor te azt gondolod, hogy te látsz valamit, és azt így benne élsz valamiben, és így ismered, stb., és azt nem tudod megmutatni a másik embernek. Tehát ő nem fogja soha úgy látni. És ugye vannak nagyon mély szakadékok. Igen. Ugye nyilván, amikor a mindennapokban annyit élsz a pároddal, akkor ott mondjuk előjön, de hogy ugye olyan emberekkel veszed körül magad, akikkel hasonló gondolkodású, hogy ez nem tűnik föl, hogy olyan valóságbeli különbségek vannak, amiket így szeretném azt, hogy mindig észbe tartanátok, hogy nem tudjuk, tehát te hiába mutatod, pontosan ugyanúgy itt vagyok én mutatok nektek valamit, hogy hogyan lehet megvilágosodni, és az emberek, nagyon sok spirituális emberek, nagyon sok része azt mondja, hogy ez baromság. Hogy hogyan lehet megszabadulni. Azt mondja, hogy nem, én vissza akarok menni a programjaimba, és gyógyítani, és fejlődni akarok is. És hiába mondom, hogy nem, az nem vezet oda, az máshova vezet, de van, aki erről meg van győző, és nem lehet megmutatni. Egy szinten valahol mégis, hiszen mégis valamit lehet, de ez egy másik videó, meg ezt már elmondtuk, szóval, hogy itt a politikában is pontos, hogy ezek a világnézetek. Nincs ilyen, hogy pozitív negatív. Nincs ilyen. Ez, amit én látok most így, hogy ez egy nagyon más energia, mint ami eddig volt. Milyen ez az energia? Tehát, hogy ha megfigyeled Magyar Péter szavait, nem a beszédét, hanem amikor így beszél, meg az egész indítatása, hogy nekem úgy tűnik, hogy ő most egy más energiában van, és ugye, mint hogy a fiatalok is, a mai fiatalok is, egy teljesen más energiából jönnek, ahol már nem a szenvedés, meg nem a jó és a rossz harca, meg nem a háború és a félünk. Pont volt egy ilyen videó, ami így összevágta az elmúlt, tehát a szocializmusban a nagy pártelnököknek a beszédeit, és így copy-pasztolni lehetett ugye Orbán Viktor beszédeire. Háború, béke,
És ugye ebben ez volt az emberiségnek, és tényleg politikamentesen, meg pártmentesen, csak ezek megint tények, de ki hogyan értelmezi őket. Szóval ez a narratíva ment már a szocializmusból vannak videófelvételeink, hogy ugyanaz a narratíva ment, hogy féljél, és majd mi vagyunk a megmentők. De ha olvastok, ugye itt jön be az, hogyha te olvasol, tehát olvasol történelmet, és látod értőszemmel, hogy a történelemben mi zajlott, akkor pontosan látod a mintákat. De ez az kell, hogy te ráláss a mintára, hogy ne legyél benne a mintában. Tehát látod a mintákat, és látod, hogy minden politikai vezető ugyanazt a mintát követi. És akkor innen jön az, hogy megértem azokat az embereket, akik nem akarnak részt venni ebben a mintában. Ja. Csak elfordultam. Jó. Oké. Szóval nincs jó meg rossz. Tehát nincs olyan, hogy most majd az új vezetés az majd jó lesz. Szerintem más. És egy dolgot, én off topic, ez lehet, hogy egy hosszú videó lesz, úgyhogy készítsetek be. Most úgy is véget értek a podcastek, már minden rendőrszázados már, meg mindenki már outcome volt, úgyhogy most már nincsenek podcastek. De szerintem lesznek még. Csak dolgozom, úgyhogy most ezt a podcastet nézitek, úgyhogy köszi. Szóval Jézuson tudnám, mit akartam mondani. Ja, tudom, például amit én tapasztaltam, én a párkapcsolatokban tapasztaltam, meg képzeld el, Nóri, és ezért így meg vagyok győződve róla, hogy ez így van, de persze tévedtetek is, fenntartom ezt, hogy azt vettem észre, hogyha egy párkapcsolat elindul valahogy, tehát az első pillanatban, ahogy elindul, meg a dolgok általában, ha valami elkezdődik, én azt vettem észre, hogy bármi, ami elkezdődik, de párkapcsolatban vettem észre, ahogyan elkezdődik, az olyan lesz az egész. Tehát mindig, amilyen energetikában elkezdődik, ami dolgok történnek, az ugyanaz lesz végig. Valamilyen, nyilván megváltoznak a tények, megváltozhatnak, de az energetika fogja végigkísérni, és én ezt látom mindenben. Ha belekezdesz valamibe, az ugyanaz energia vezet végig. De mondasz konkrét példát? Párkapcsolat példát tudnék mondani, hogy mit tudom, én egy párkapcsolatot elkezdtem, és abban az elején dráma volt, akkor az végdráma. Értem. És hogy most a párkapcsolatomat, hogy elkezdtem jó pár évvel ezelőtt, ebben mind zéró dráma volt, hanem csak szeretet, és zéró dráma van, és csak szeretet. És ezt láttam, hogy minden párkapcsolat, tehát visszagondolok mondjuk a volt házasságomra, az is, amilyen az első hónapok voltak, ugyanez ment 13 évig. Csak nyilván voltak mellett gyerekek, meg macskák, vagy kutyák. Meg élethelyzetváltozások, igen. Próbálom ezt. De ugyanez van mindennel, ezzel a videóval is. Nyilván újra lehet indítani dolgokat, de ebben most nem akarok benne menni. Szóval, csak ezt miért mondom el? Megnézitek, van azt hiszem a 10-es listának egy tök jó videója, abszolút pártatlan videója Orbán Viktorról, és ott, amit én nem tudtam, csak így nagyon klassz volt látni, hogy a Fidesz még a kezdetén kapott egy székházat ajándékba. Nem tudom a részleteket, hogy kitől, hogy ők tudjanak fideszezkedni. És az volt az első dolguk, hogy ezt iszonyatosan drágán eladták sutyiba, hogy legyen pénzük, és kimentették ezt a pénzt. És tudod, amikor egy párt így indul el, hogy a legelső dolgot, amit kapsz, azt azonnal eladod, és kimented a vagyont, akkor ezt fogod csinálni végig. És csak így ennyit akartam mondani, hogy amilyen a kezdet, olyan a vég. És erre csak reflektáljak, hogy ami viszont most talán ami viszont vannak hátrányai, ugye megint az van, hogy megint az új kormány miből indult, hogy az embereknek elégedetlennek voltak. De ebből nem lehet, tehát megint, hogy ez van a kezdetben ez van benne, hogy elégedetlenek vagyunk és szabadok akarunk lenni, hogy akkor, ha ez a kezdet, akkor ez szinten nem fog tudni hosszú életű lenni, mert erre nem lehet végigépíteni, ha érted, hogy mit szeretnék ezzel mondani. Tehát ez az elindulás, hogy ez aztán megint hogy fog sikerülni, azért megint egy más kérdés, de hogy ez van a kezdetben. Aztán majd meglátjuk. De mondom, nem akartam belemenni, és lehet, hogy még ki is vágom így. Jó, oké. A politikai részletekben mondom, mert itt megint az van, hogy és akkor lehetne azt mondani, hogy ezért hülyeség, ezért baromság, mert eladja a hazát, mindent lehet mondani. Tehát, hogy nem tudod, és megint azt szeretném mondani, hogy nem az számít, hogy mi történik, hanem hogy te hogyan éled meg a te életedben. Igen, én itt ezzel arra akartam utalni, hogy mind a kettőnek más az energetikája, igen. És hogy ehhez, az egyikhez kevésbé szeretnének már csatlakozni az emberek, a másikhoz viszont igen. Hát így is sokan szeretnének csatlakozni tehát, hogy ezt értsétek meg, hogy a hatalom és ez a fajta, a hatalom az biztonságot. Tudja, és van a Földjövője című előadásom, sorozatom, ami fönt van ingyenesen. Az egész másról sem szól nagyjából,
hogy miért nem fog a Föld jövője megvalósulni, azért, mert ez erről szól, most elszpoilerezem annak, aki nem látta, erről szól, hogy azért nem lesz itt változás, és azért nem volt itt változás a Földön, mert az emberek biztonságot akarnak. És ezt egy diktatúrában, a biztonságot, vagy ilyen fél diktatúrában nagyon meg lehet élni, mert tudod, hogy ma is elvertek, holnap is elvernek, biztos. És ezt a biztonságot, ezt olyan szinten tudnak az emberek ehhez ragaszkodni és kötődni, hogy nagyon nehéz ebből kijönni. Szóval, hogy a biztonság. És az emberek inkább választják a diktatúrát, mert biztos. Ugye hogyan maradhatnak fönt diktatúrák egyébként, vagy hogyan tudnak szép lassan kiépülni. Így, hát Oroszországban is, mert biztos, mert olyan ideológiákat ad, Hitler is ezért tudott hatalomra kerülni, mert biztonságot teremt, megvéd a háborútól, békét hoz. Tehát, hogy ez az energetika, amit nyilván ezt így nem tudom, tehát, hogy ezt tehát, hogy ezt nem tudom, meglátod-e magadban, ezt a biztonságra való törekvést. Minden ebből indul ki szerintem, így a földi életünkben. Igen. Tehát, hogy dolgozom, megkapjam a fizetésem, abból kifizetem igen. a dolgokat, biztonságosan éljek, nem akarok háborúban élni, igen. nem akarok más. Nem akarsz 4 évente új kormányt, nem? Igen. Mert legyen a biztos kormány. Igen, legalább... tehát, hogy megint a változás, azt tudod, energia. Tehát ezért nem szeretik az emberek, igen. és azért maradnak benne olyan helyzetekbe is, ami nem biztos, hogy jó nekik, és mindenük ellenkezik ellene, de akkor is benne maradnak, mert az kiszámítható. Igen. Mert az ismeretlen, iszonyatosan sok energia, és hogy ki kell lépni a komfortzónából. Igen. De te mit akartál elmondani? Majd mindjárt elmondom. Még annyi, hogy tudom, hogy a szavaimból úgy tűnik, mint hogyha az előző kormány rossz lenne, és az új kormány jó lenne, és szeretném ezt leszögezni, hogy ez nem így van. Mert ilyen nincs, hogy valami csak rossz, hanem bizonyos energetikai mintázatokkal én nem tudtam azonosulni az előző kormányba, de egyébként én csomó mindenben egyébként nagyon sok mindennel tudtam azonosulni. Tehát a Fidesz kormány annól, amikor az első 2 ciklusában egyébként én Fidesz szavazó voltam, ezt így elárulom. Tehát, hogy ez a fajta értékek megőrzése, meg stb. Dolog, hogy nem hagyjuk tök mindegy. Azok a dolgokkal én nagyon tudtam azonosulni. Most teljesen mindegy, a személyiségem tudott azonosulni. Tehát, hogy ez nem azt szeretném, tehát nincsen olyan, hogy egy kormány csak rosszat csinál. Mármint itt most Európában. A keleti kormányokat nem ismerem, a diktatórikusabb kormányokat. De hogy nincsen olyan, hogy például elmegyek a vár, megnézem a szép épületeket, vagy a szép autósztrádákat, akkor igenis az van, hogy basszus, ez tök jó, hogy megépült. Tehát nem, most Istenős, nem akarok részletekbe belemenni, melyik kormány mit csinált, hogy a Gyurcsány vagy Orbán alatt jobb volt. Nem ebbe akarok belemenni, csak hogy nem fekete meg fehér. Tehát nem így van. Nem így van, hanem mindig próbáljátok meg, ami szól ez a videó, mindig próbáljátok meg a mélyén nézni, hogy mi az az energia, ami minden mögött van. Tehát ami mozgatja az egészet. És nem az számít, hogy mit csinál, mert lehet szépen mosolyogva is hátba szúrni, tehát nem az számít, hogy mit csinál, hanem milyen energetika van mögötte, és ebbe érezzetek bele. És csak ennyi. Tehát, és nem fekete meg fehér, nem. Tehát, hogy most majd jött az új kormány, és akkor most azt gondoljuk, hogy most megint minden jó lesz. Nem lesz jó, mert ez a kormány is el fog követni olyan hibákat, amelyeket én már látom is, milyen hibákat fog elkövetni, most mindegy, nem akarok ebben belemenni. De hogy megint, mert hogy nem tudunk semmit tökéletesen működtetni, csak jól. Tehát, hogy hát nagyon sokan vagyunk, valakinek ez lesz a jó, valakinek meg az lesz a jó. Így van. Na. Mit akartam mondani? Mit akartam mondani? Na, most egy új videó kezdődik. Tudod, az van, gyerekek, hogy kérdezte a Nóri, hogy én hogyan éltem meg ezt a választások előtti időszakot, és tudod, egy hasonlatot fogok most elmondani, ami a hasonlatot semennyire ne kezd el boncolgatni a hasonlatot, ez egy hasonlat lesz. Hát képzeld el, mondjuk a Harry Potter című film, a régi filmek, vagy a Gyűrűk Ura című film. És hogyha mondjuk azt így megnézed, biztos vagyok benne, hogy van legalább egy Harry Pottert láthatok esetleg. Szóval, hogy ott nézed a filmet a moziban, vagy a tévéden, és úgy látod a ruhákat, látod a színészeket, stb. És így látod a sztorit, de igazándiból, hogyha elkezdett ezt most megnézni, hogy mi van a film mögött, és ebbe elkezdesz belemenni, most voltunk a gyerekekkel ugye a Harry Potter kiállításon, de nem is ez a lényeg, hanem mondjuk amikor a Gyűrűk Ura bővített változatán vannak ilyen dolgok, hogy megnézed azt, hogy mondjuk itt, vagy itt most a Harry Potter kiállításon is, hogy itt leírják, hogy ez a ruha,
elmesélik a történetét, hogy az a ruha, amit a Piton hordott, hogy azt a jelmez tervező, ma a színésszel, ugye, aki már nincsen köztünk, hogyan egyeztetett, hogyan járt utána, hogy beszerezze azokat a ruhadarabokat, hogy képzeljétek el a színész, hogy otthon ül este, nem színészt, a ruhatervezőt, hogy otthon ül esténként, és ez milyen, hogy a Pitonnak az alakját, hogy a Piton mondta, hogy ilyen szűkre szabott, hogy érezzük azt a feszességet, hogy ez kijön, hogy ezt át tudjuk adni a ruhában is. Te nem láttad a Pitonon, hogy az a ruha, abban mi van ott benne, de mégis a kerek egész, ahogy Piton játszotta, és a színész játszotta azt a karaktert, az olyan nagyon harmonikus volt, és ez a sok kis apróság, hogy amögött volt ott egy ember, aki azon gondolkodott, hogy hogyan tudja ezt a ruhadarabot úgy, és annyira fantasztikus volt a Harry Potter kiállításon én közelről látni azokat a ruhadarabokat, amiket te láttál, hogy annyira átjött a karakter Hermione-nek, Ronnak a karaktere azokból a ruhákból, én imádtam őket, hogy te azért, mert látsz valamit a filmen, észre se veszed ott a részleteket, de hogy abban a részletek mögött mennyi más munka van. Na, ezt szerettem volna elmondani, hogy az, hogy te látod, hogy itt a Földön mi zajlik, és azok a részekben, amikben te nem látsz bele semennyire, vagy igen, azok mögött elképesztő nagy, hát nem mondom, hogy munka, de szövögetés van. És ezért szoktam mondani, hogy amikor azt mondják ilyen megvilágosodott tanítók itt, ugye csak a magyarokat ismerem, vannak, akikről ugye ezt szokták mondani, meg stb. Ha megfigyeled, mindegyik arról beszélsz, mindig elmondom, hogy mi van itt a Földön, legyen pénzed, meg szabadulj meg a mintákból, meg stb. És ez annyira egy korlátozott valami, hogy emögött elképesztően nagyon sok olyan birodalom, vagy valóság van, vagy birodalom, inkább így mondom, vagy világ van, ahol elképesztően sokan, most mondanám, hogy dolgoznak, de inkább úgy mondom, hogy játszanak, vagy léteznek, amiknek az eredményét látod itt a Földön, hogy így mondjam. Mert hogy itt az a ruhadarab, ahogy belekerült a moziba, és ahogy látod, hogy eljátsza a színész, ugye te az eredményét látod, azt nem hogy az a varrónő esetleg hogyan kereste a ruhadarabot a boltba, hogy megtalálja a tökéletes színűt a Hermione-nak mondjuk. És nem is gondolsz rá. És nem tudsz ugye, amikor te benne vagy egy filmben, akkor nem tudsz kimenni belőle és beszélni azzal, aki a ruhadarabot készítette, hiszen a filmben levő Piton nem tud beszélni azzal, tehát a Piton, nem a színész, nem tud beszélni a Piton, nem tud beszélni a ruhakészítőjével, aki az ő ruháját készítette a színdarabba. Na, de azt értitek. És hogy ezért itt elképesztő dolgok vannak. És erről én nem szoktam beszélni, mert ez ilyen mesehabbal, bár hogy bármit mondhatok, nem tudod leellenőrizni, és éppen ezért nem is mesélek erről, mert hogy nincs értelme, hogy erről meséljek, mert különben csak egy ilyen popcorn mozi lenne. Csak szeretném, hogy tudnátok, hogy te viszont bele tudsz ezekbe érzékelni. És hogy sokkal több minden van. Tehát, hogy a megvilágosodást szokták mondani, hogy az a földi létezés, akkor általában mindig ezt hallom filmekben, tanítóktól, mindenkitől, hogy az út vége, meg hogy megtalálod a örökké valóságot, meg ezek baromságok. Nem az út vége, tehát a megvilágosodás, az út eleje. Tehát, hogy itt a földi létezés az egy elképesztő kis picike valami, ahhoz képest, ami után, közben vár téged, és hogy eznek vagyok nagyon hálás, hogy ezt megtapasztaltam, és hogy átadhatom nektek, mert tudom, hogy nagyon sokan, most így mondom, hogy követnek, de nem úgy követnek, hogy kövessük azt, amit a Kuno mond, hanem olyan szinten követnek, hogy csinálják ezt a dolgot a maguk útján, inkább így tudnám mondani. És ennek nagyon hálás vagyok, hogy látom, hogy egyre jobban nyílnak ki emberek, akik egyre jobban ebbe érzékelnek bele. Persze küzdenek a maguk cuccaival, de hogy, és ezt mit akartam ebből kihozni, így a választások előtt szeretném azt elmesélni nektek, és akkor dőljetek hátra, mert ez popcorn, nem fogod tudni leellenőrizni, még köszi Nóri, hogy velünk vagy, hogy végülöd most ezt a monológot itt. Szóval, köszi. Tényleg. Nagyon köszi. Nagyon szívesen. És hogy az egész, tehát hogy az egész az univerzumban nagyon sok mindenki figyelt ide most, hogy mi zajlik Magyarországon. Tehát nem csak a világban, itt a világvezetői, hanem az univerzumban ez egy nagyon fontos mérföldkő volt, mert hogy több ember választotta most először a történelem folyamán, több ember választotta a félelem nélküliséget, mint a félelmet. És ez kivételes. Tehát, hogy ez kivételes.
mondanád, hogy de kurva, amikor volt a francia forradalom, nem akkor csak nem egyik hatalmat akartak, hanem másik hatalmat. Ez most nagyon más. Nagyon más. Amikor szabadságharc volt, vagy ilyesmi, hogy kiűztük az 56-ban a forradalmárokat, vagy mi az elnyomókat, akkor lehet, hogy ez volt benne, de utána ugyanaz a rendszer jött vissza. Tehát 48 után ugyanúgy megszívtuk, 56 után ugyanúgy megszívtuk. Tehát, hogy most először ez egy másfajta választás volt. Az emberek nem félelemből döntöttek így, vagy nem a düböl, nem a rend, tehát nem úgy düböl, hanem az, hogy egy más energetikai döntés volt, és ez nagyon kivirágzott szerte itt a teremtésbe, hogy így mondjam. Na, csak ennyit akartam elmesélni, hogy ott ültem a háttérben, és szövegettem. Ja, úgyhogy ennyi. És mikor a választás volt aznap, és utána? Figyelj, emlékeztek arra a hétre, a választások előtti 2 héttel talán, az nagyon zúzós hét volt, igen. Tehát az engem is megviselt. Amikor jöttek a Gundalf és az egyebek, amit így a Szabó Balázs Márté, az nagyon vicces, láttad azt a Ubori, egy humorista, azt mondja, hát én több podcastet már nem tudok megnézni. Ezt így mondta, hogy tényleg így minden napra jött egy podcast, egy műsor, igen, tényleg igen. Így a barátaim meséltek, hogy még ez is volt, én is belenéztem egybe-kettőbe, így energetikailag, hát ez nagyon intenzív hét volt. Igen. A választások napja, meg már előtte is, az elképesztő béke és nyugalom volt. Úgy benn voltam a városba kávézni, meg ebédelni, fú, de jó pizzát ettem. Te jó Isten, nagyon finom pizza volt. Életem, most nem mondom, hogy legjobb, mert ez ugye nehéz, de hogy egyik legjobb. A városban az Budapest? Igen, Budapest. Bocs, ilyen vidéki Szentendre is. Úgy jól vagyok. De hát Budapesten, Budán vagy Pesten? Hát várjál, ez Pesten volt az Operaház mellett, azt lehet? Azt lehet. lehet. Jó. Mert tudod Budán lakni, tudom. Az életérzés. Igen. Ugye Nóri Budán lakik? Nem, azért Márai mondta. Ja, és egyébként nyilván már. De egyébként a 13. kerületben sétáltam, ott rengeteg kávézó van, ott rengeteg. A Pozsonyin. Igen, figyelj. Ja, na hát most ráértek, úgyis nem kell, podcastot hallottuk. Ott hagytuk, egy barátommal voltunk bent, és ott hagytuk az asztalon a kávét, tehát annyira nem volt jó. Úgyhogy, de utána átmentünk egy másik kávézóba, ott meg mennyei kávét ittunk, utána beültünk még egy harmadik kávézóba is, amit felfedeztünk, ott meg olyan ilyen fiatal gyúrós gyerekek voltak a pult mögött, na, ott is egész jó kávét ittunk, na, szóval ez volt a választás napján, de nagyon vibe volt végig a város, nyugalom volt, békesség volt, ilyen, ott a 13. kerületben tudod, mindenki, anyukák, apukák tolták a gyerekeket, mindenki ment szavazni, és ilyen közösség, ilyen mindjárt hessre magam, ilyen felszabadulás, ilyen megnyugvás volt, igen. Nagyon. Én is ugyanezt éreztem. Jó, nyilván lementünk volna a Tápió Szent Lászlóra, akkor nyilván más nem tudom, van ilyen város, elnézést kérek a Tápió Szent Lászlóiaktól, nem tudom, van ilyen város, vagy falu, tehát lementünk volna egy zsáktelepülésre, akkor, hogy ezt tapasztaltuk volna, mert azért más hírek voltak, de hát kinek mi a valósága szerint. És a választás után? Hát most rendeződnek a dolgok. Igen, most így... Tudod, ez van, hogy amit mondtam, hogy ami ennek a kormánynak a hibája lesz, hogy most annyi mindennek akar megfelelni, annyi minden jó elvnek, hogy tudod, amikor mindenki jön, és mindenki meg akar, hogy feleljen, mert te jót akarsz. Itt van az energia, ugye, hogy jót akarsz, hogy mindenkinek megfelelj, és ugye ebben ilyen lehet, ezt így el lehet. Gondolj be, hogy mondjuk van egy milliárdot, hogy elajándékozd, most mondtam valamit, és akkor oda jön hozzád mindenki, hogy de az én ügyem fontosabb, hogy nekem add, és akkor most valamelyiknek azt fogod mondani, hogy nem, bocs, neked már nem jut. Szóval, hogy ez egy olyan energetika, tudod, ez a megfelelés energiája. Igen. De ebben most nem akarok belemenni, szóval remélem felvettük ezt a videót, és sikerült felvétel. Ebben is sok minden volt most. Na, Nóri, megkaptad, akit szerettél volna megkérdezni? Megkaptam, igen. Én meg elmondtam, amit én szerettem volna. Remélem még velem van, aki meghallgatta, és eljutott idáig. Úgyhogy... És ha van bármilyen véleményetek? Hát lehet, hogy most, tehát, hogy ilyen politikai jellegű kommenteket azt létszíne. Tehát, hogy, nem arra, hanem, hogy így egyszerűen így milyen most létezni. Milyen most? Ez egy tök jó. Írjátok le, hogy milyen most létezni. Igen, ez egy jó kérdés. Tehát innen kiderül, hogy ketten le fogják írni, hogy ketten megnézték a videót, hogy ideig eljutottak, de köszönjük. De nekik is köszönjük. Igen, a 2 ember is miattatok, mi 2 ember, az a 2 ember miatt csinálom ezt az egészet. Hiszen nincsenek mások. Köszönöm, Nóri. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok!